Nehéz lenne elképzelni az emberi társadalmakat kutyák nélkül. Több tízezer éve vannak velünk, az őseik már akkor körülöttünk éltek, amikor még barlangokban laktunk, később segítettek állatokat őrizni, vadászni, vigyáztak a házunkra, néha divatkellékek lettek, de ha kellett, szolgáltak a háborúban, és még az űrbe is előbb küldtünk kutyát, mint embert. Ahogy nagyvárosokba költöztünk, ők is jöttek velünk, és bár itt is találtunk nekik feladatokat, leginkább már az érzelmi szükségleteinkre figyelnek. Például a pandémia alatt sokaknak ők segítettek elviselhetőbbé tenni a bezártságot. A Covid alatt megnövekedett a kutyatartási kedv is. Becslések szerint Magyarországon 2-3 millió kutya élhet, a háztartások felében legalább egyet biztosan találunk. A fővárosban is egyre több kutya lakik, miközben azt is észre kell vennünk, hogy az itteni hőhullámok már az emberek számára is elviselhetetlenek. Ráadásul velünk ellentétben a kutyák nem igazán tudnak izzadni. Ha melegük van, legfeljebb lihegéssel tudják hűteni magukat, a forró betonon könnyen hőgutát kaphatnak. Kérdés, hogy az egyre extrémebb klímaviszonyok között meddig marad számukra élhető a város. Kutyák nem bírják. Ki sem mernek jönni, már kijön a kapun, abba a percbe fordul, mert nem bírja a hőséget. Ők nagyon rosszul viselik ezt a 36 fokot. Napközben minimális aktivitásuk van. Ömlik az aszfaltból a meleg, tehát éjszaka sincs hűvös. De nehéz volt a kutyuknak nagyon, mert ők közelebb vannak a földhöz, tehát ahogy lehajoltam és éreztem, hogy ömlik a meleg, tehát nem bírják. Minimálisra vesszük ilyenkor a játékot, csak séta, árnyékban, inkább üldögélünk, fekszünk, ilyesmi. Tehát nem igazából terheljük őket, tehát nem jó a szívüknek egyáltalán. A legnagyobb kihívás azt jelenti, hogy a napközben mit csináljunk vele, mert tüzenap és nagyon forró a beton, ezért szokták ajánlani, hogy reggeli órákban sétáltassunk, meg esti órákban sétáltassunk. A kettő között eltelik 12 óra, azt meg le kell vinni egészségügyi sétákra, úgyhogy kibírja, nincsen otthon baleset, de nyilván kényelmetlen szegénynek. Amire érdemes odafigyelni, ugye, hogy mikor van egy kis szellő, akkor szoktuk mondani, hogy de jó, felfrissülünk. A kutyák ebből semmit nem éreznek. Tehát őket az, hogy a nagy kánikulában van egy kis szellő, ami nekünk könnyebbség, az a kutyáknak nem segít. Úgyhogy nagyon oda kell rájuk figyelni. És igen, ugye a szokásos aszfalt, forró, mancsuk, hogy nehogy megégjen ebben a melegben, amíg elérünk egy zöld felületig, ezek nagyon fontosak, hogy ezekre odafigyeljünk. És folyadékpótlás folyamatosan. Amíg ezek ilyen 1-2 hetek, addig kibírja, nyilván nem ideális, de kibírja, viszont ha romlik a környezetváltozás, és ez 2 hónap lesz, az már valószínűleg nem fenntartható. De igazából embernek sem. Tehát én emberként sem megyek ki az utcára, mert megdöglök. Vannak ismerősök, akár ahol lakunk, ott a 15-ben a szomszédoknál nincs autó. Náluk az van, hogy a kutya az ott sétál a betonon, meg minimál zöldbe, hát azzal nem nagyon lehet mit kezdeni. A köztisztaság az nagyon nincsen rendben. Tehát, hogyha itt a téren szétnéztek, akkor az katasztrófa. És ez sokkal nagyobb problémát jelent bármikor, mint az, hogy kánikula van. A legrosszabb esetben kihozok egy palack vizet és ráöntöm a kutyára. Tehát ezt meg lehet oldani. Azt, hogy a csöves ne szarjon a bokor alá, azt nem lehet megoldani. Meg lehetne, csak hát tenni kéne érte. Általában, akik Covid alatt beszereztek kutyát, azok sajnos nem azért szerezték be a kutyát, mert szeretnék, hanem azért, hogy ki tudjanak menni a házból, és sokan visszaadták a kutyákat, majd nem tudtak vele bánni, és ebből probléma voltak kutyatámadások, megszökések. Évekkel ezelőtt is már 750 000-re becsültük a városi kutyák számát. Az utolsó statisztika, ez a Covid után készült, az Állatorvostudományi Egyetemen Vetter Szilviáék csinálták. Ők azt mondják, hogy minden 4. lakói ingatlanban van legalább egy kutya. Ez még magasabb számra jön akkor ki. Szóval, hogy alapvetően azt gondolom, hogy ha megtanulnánk jól élni a városban egymás mellett, akkor azért ez működhetne. Azokból a kutyákból is sok van, amelyikek elvesznek vagy megunják őket. Nekik az illatos úti telepen nem a hőség jelenti a legnagyobb gondot, hanem az, hogy itt kell várniuk arra, hogy valaki jelentkezzen értük. Folyamatos teltházzal működünk, szerencsére arra azért nagyon büszkék vagyunk, hogy több mint 9 éve egyetlen egy kutyát sem kellett elhiány miatt elaltatni. Van itt nálunk olyan kutya, például az Ubul, aki több mint 5 éve tartózkodik nálunk, vagy akár ezen a soron is van 3, aki minimum 4 éve, de azt azért tudomásul kell venni, hogy sajnos az embereknek a jelentős része inkább a fiatal, kedves, kistestű, fehér cuki
cuki-muki kutyát keresi, a nagyobb testű, kicsit idősebb, fekete, nagy testű kutyáknak sokkal nehezebb gazdát találni. És mi a gyakoribb, hogy egy kutya elkoborol, vagy az, hogy megunják? Hát sajnos mind a kettőből van. A kóbor állatok, illetőleg a leadott állatok is körülbelül azonos számban fordulnak elő itt nálunk. Sajnos egy bevett gyakorlat, hogy nagyon sokan nem szeretnének tovább gondoskodni az állatokról, és akkor le akarják adni nálunk. Természetesen lehetnek olyan családi körülmények, amikor elkerülhetetlen ez a szituáció, akár egy haláleset, költözés, vállás. Sokkal könnyebb lenne a dolgunk, hogyha csak kóborállatokkal kellene foglalkoznunk. Sokszor halljuk mi is azt, hogy azért nem jönnek el hozzánk, vagy akár menhelyekre, illetve gyepmesteri telepekre kutyát örökbe fogadni, mert ezekkel az állatokkal sokkal nehezebb, mint egy tenyésztőtől származó kölyök kutyával. Én azt mindenféleképpen cáfolnám. Nyilvánvalóan vannak olyan körülmények, vannak olyan kutyák, akik különféle viselkedési zavarokkal küzdenek. Ezeknek az állatoknak kicsit nehezebb az örökbeadása, de az itt lévő kutyáknak a 90%-a gyakorlatilag mindenféle zökkenő nélkül, tehát zökkenőmentesen be tud illeszkedni egy családi környezetbe, és én azt gondolom, hogy ezek az állatok értékelik azt, hogy ők gazdához kerülnek, és sokkal könnyebben tudnak integrálódni, és sokkal hálásabbak lesznek.